Sziasztok, Éltes Erik vagyok, a Wurlitzer filmajánló rovatát, a bámulót halljátok. Mára a 2025-ben amerikai mozikban vetített Eddington című vígjátékot ajánlom a figyelmetekbe, amelyet jelenleg a Sky Showtime kínálatában tekinthettek meg angolul, magyar felirattal. A szűk 2,5 órás filmet Ari Aster jegyzi, aki korábban az Örökség és a Fehér éjszakák című horrorfilmekért felelt. A film főszerepében Joaquin Phoenix látható, aki legutóbb Napóleont és Jokert formálta meg. Rajta kívül még számos világhírű színész jelenik meg, mint például a Narcos és a Mandalori sorozatokból ismert Pedro Pascal, valamint Emma Stone és Austin Butler. Történet 2020 tavaszán a Covid-járvány megjelenésének időszakában játszódik Új-Mexikó egyik fiktív kisvárosában, Eddingtonben, amelynek rendjét az 50-es éveiben járó jószívű helyi sheriff Joe próbálja fenntartani. Munkavégzése azonban egyre inkább megterhelővé válik, amikor a csendes környék lakói tüntetéseket szerveznek, miközben a település legönteltebb figurája, a Pedro Pascal által alakított Ted Garcia zűrös politikai kampányba kezd. Az Eddington egy harsány hangvételű szatíra, amely kíméletlen őszintességgel reflektál a politikai megosztottságra és az álhírek meg összeesküvés elméletek térnyerésének káros hatásaira. A film nem hagyományos, lineáris narratívát követ, hanem sokkal inkább egy fragmentált, több nézőpontból felépülő történetet, amelyben Joe világlátásán kívül megismerhetjük a családtagjainak, szomszédainak, a kisváros rendfenntartóinak és a velük konfliktusba kerülő lakosoknak a nézőpontjait is. Helyenként széttartó, epizódikus szerkezetű cselekményt ugyanakkor a sheriff figurája tartja egyben, aki talán az egyetlen józanul gondolkodó szereplőként igyekszik megőrizni a higgadtságát és rendet teremteni a felbojdult közösségben, míg az agya el nem durran. A film a társadalmi polarizáció jelenségét 3 síkon mutatja be. Joe sheriffként eleinte a polgármesteri székért kampányoló Teddel kerül összetűzésbe, ám idővel rá kell jönnie, hogy az elharapózó vita nem csak a politikai szintéren zajlik, hanem az átlagpolgárok és a hatalmi apparátus viszonyában, sőt a civilek között is, avagy saját otthonában, ahol a felesége összeesküvés elmélet hívőként elkezd vele ordibálni és teátrálisan viselkedni. Készítők az Eddingtonben valóságban már lezajlott botrányos jelenségeket ábrázolnak, amelyeket még Európában is érzékelhettünk. Ilyen például a maszkviselés és a védőoltások elleni tiltakozások, vagy a Black Lives Matter, magyarul a Fekete Életek Számítanak nevű polgárjogi mozgalom tagjaihoz csatlakozó átlagemberek túlkapásai, akik a hírek fogyasztásának hatására utcára vonultak, hogy hangjukat hallassák. Az Eddingtonben Joe kivételével minden szereplőt sztereotipikusan ábrázolnak, valamint a készítők sem a konzervatív elvekben hívő közösséget, sem a liberális gondolkodású szereplőket nem kímélik. Például a nézők egyaránt nevethetnek az egyenjogúságért kiálló figyelemre vágyó tiniken, akiknek a világnézete féligasságokon alapul, valamint a jobboldali felnőtteken, akik között sokan hajlamosak elhinni a közösségi médiafelületeken szereplő influencerek hazug konteóit. Az Eddington a Sky Showtime kínálatában érhető el angolul, magyar felirattal.